Októberben véget ér a Windows 10 támogatása, így egy csomó jól működő gép marad biztonsági frissítések nélkül. Egy korábbi videóban megmutattam, hogyan telepíthetsz Windows 11-et nem támogatott gépre, most pedig arról lesz szó, hogy hogyan telepíthetsz Linuxot, ami ingyenes, rendkívül testre szabható és régebbi gépeken jobban fut, mint a Windows. Kezdjük el! A telepítéshez szükség lesz egy üres pendrive-ra, ami legalább 4 GB-os. A telepítő pendrive elkészítéséhez a Ventoy nevű programot fogjuk használni, ami azért jó, mert egy pendrive-ra több telepítőt is felmásolhatsz, akár Windows-t és többféle Linuxot is, ez most kifejezetten jól fog jönni. A Ventoy oldalán válaszd a Windows verziót, aztán itt megint, majd csomagold ki a letöltött zip fájlt. A létrejövő mappában találsz egy Ventoy 2Disk programot, ezt indítsd el. Válaszd ki a pendrive-ot, majd kattints a telepítésre. Ekkor figyelmeztet, hogy a pendrive-on lévő adatok törlődni fognak, majd elindul a Ventoy telepítése. Ha sikerült, megjelenik egy Ventoy nevű meghajtó, erre kell felmásolni a telepítő ISO fájlját. Adódik a kérdés, hogy melyik Linuxot válasszam, mert hogy nagyon sokféle van. Nagyjából úgy néz ki a skála, hogy vannak a fontolva haladók, a biztonsági játékosok, akik Debian alapú rendszereket, például Ubuntu-t használnak, és vannak, akik szeretik mindenből a legújabbat használni, ők általában Arch Linuxot és arra épülő rendszereket telepítenek. Ebben a videóban Fedorát fogok telepíteni, ami valahol a kettő között helyezkedik el, stabil és biztonságos, viszont frissebb szoftverekkel érkezik, mint az Ubuntu. Rögtön jön a következő kérdés, hogy milyen asztali felületet válasszak. Az asztali felület az maga a grafikus interfész, amit látsz és kezelsz, de ide tartoznak egyes rendszerprogramok, például a gyári fájlkezelő vagy a zenelejátszó is. Az, hogy ezek miből épüljenek fel, rád van bízva, akár többet is telepíthetsz a programokból és a felületekből is. A Fedorából többféle verzió, úgynevezett spin érhető el, amik egy-egy asztali környezettel és a hozzá tartozó programokkal érkeznek. Ha Windows-szerű megjelenést szeretnél magas szintű testleszabhatósággal, valószínűleg a KDE verzió kell neked, ha inkább a macOS jön be, a Fedora Workstation alapfelülete, a GNOME lehet az igazi, ha gyengébb hardveren futtatod a rendszert, a Cinnamon és a Budgie is jó lehet, de ha nagyon fontos az alacsony memória használat, inkább a Mate az ideális. Szerencsére nem kell most döntened, ugyanis a Linux telepítők úgy működnek, hogy a telepítés előtt kipróbálhatod a rendszert. Letölthetsz többet is, ha megvan, másold fel az ISO fájlokat a pendrive-ra, és már kezdődhet is a telepítés. Keresd meg a géped boot menü gombját, ez valamelyik F billentyű lesz. Ments le minden adatot arról a meghajtóról, amire a rendszert telepíted, kapcsold ki a gépet, és lehetőség szerint húzd ki a többi meghajtót, merevlemezt, SSD-t. Dugd be a pendrive-ot, kapcsold be, majd kezd el nyomkodni a billentyűzeten a boot menü gombot. Ilyenkor megjelenik egy ehhez hasonló lista, itt választ ki a pendrive-ot. Ha minden jól ment, a Ventoy menüjét látod. Itt választ ki az indítani kívánt Linux telepítőt, a boot in normál mód kell nekünk, majd a Start Fedora lehetőség. A rendszer elindul, és ki tudod próbálni az alapvető funkciókat. Megnéztem, hogy ilyen módon indítva melyik verzió mennyi memóriát használ. A legtöbbet a KDE használta 1,9 GB-tal, utána a GNOME jött 1,4 GB-tal, majd a Cinnamon 1,3-mal, majd a Budgie 1,2-vel. A legkevesebb memóriát a Mate használta 800-900 MB környékén. Összehasonlításképp a frissen telepített Windows 11 2,3 GB memóriát használt. Ha kipróbáltál egy rendszert és nem tetszik, csak simán válaszd a menüben az újraindítást és válassz egy másikat. Bármelyiket választod, a telepítés folyamata nagyon hasonló. Kattints az Install to Hard Drive gombra kétszer. Elsőként a nyelvválasztás következik, majd meg kell adnunk a telepítés célját. Jó esetben, ha kihúztad a gépben lévő többi tárolót, itt csak egy meghajtót látsz. Ezt választ ki, majd kattints a készre. Mivel ezen az SSD-n korábban már volt valamilyen rendszer, törölni kell a partíciókat, ezt a lemezterület visszanyerése gombra kattintva tudjuk megtenni. Az összes törlése, majd a lemezterület visszanyerése gombot kell választani. A rendszergazdai fiók beállításán nem érdemes változtatni. Linuxon ideális esetben a rendszergazda sem rendszergazdaként lép be, csak akkor él a rendszergazdai jogosultságával, ha szükség van rá. A felhasználó, amit létrehozunk, rendelkezni fog rendszergazdai jogokkal, szóval a rendszergazdai fiók maradjon letiltva. Itt megadjuk az adatokat, és már indulhat is a telepítés. Ha kész, a menüben válaszd a kikapcsolást, ha leállt a gép, húzd ki a pendrive-ot, majd kapcsold be a gépet. Itt kattints az Enable Third Party Repositories gombra, amivel engedélyezed a nem nyílt forráskódú szoftverek telepítését. A Linuxos alkalmazás telepítés és frissítés általában központosított, ami azt jelenti, hogy jellemzően a szoftverközpontból tudod az alkalmazásokat és a rendszert frissíteni. A VLC média lejátszó telepítése például így néz ki. Ha nem a KDE változatot telepítetted, ez a felület kicsit más, de hasonlóan működik. A Microsoft Office egyik alternatívája, a LibreOffice előre telepítetten érkezik a rendszerrel, illetve más gyári programok is vannak, ezeket érdemes felfedezni. Ha szeretnél még Linuxos tartalmakat, írd meg kommentben.